Magyarország történelmében különleges helyzetet teremtett a Rákóczi szabadságharc után, hogy a kurucoktól, valamint a törököktől már korábban visszavett területeket a Habsburgok egyetlen fontos királyi központi szerv alá kívánták helyezni. 1722-ben így jött létre Pozsonyban a bécsi központi szervek alá tartozó magyar kormányszerv, a helytartó tanács, ami közvetlenül a magyar királytól kapta utasításait. A helytartó tanács elnöke a király helyettese, vagyis a nádor volt. Ha nem volt kinevezett nádor, akkor pedig az őt helyettesítő zászlós úr vette át a feladatát. Hivatalos dokumentumokon a helytartó tanács elnökét több helyen nem nádornak, hanem helytartónak írják, aki csupán a mindenkori magyar király utasításainak megfelelően cselekszik, azt hajtja végre. A helytartó tanács az első ülését 1724-ben tartotta, innen eredeztetjük az első helytartó tevékenységét is. Ebben a videóban most megismerhetitek Magyarország helytartóit. Tartsatok velem! Pálffy Miklós. Erdődy gróf Pálffy Miklós országbíraként már komoly hivatali karriert futhatott be nem sokkal azután, hogy katonai pályafutása egy súlyos sérülésnek köszönhetően hamar véget ért. Ennek következményeit a járásán is láthatták kortársai. Pálffy Miklós 1714-ben lett nádor, azonban 1724-től a helytartó tanács első ülését követően a testület elnöke lett, ezzel pedig hivatalosan is a Magyar Királyság helytartójaként működött közre, mint a király helyettese. Személyesen vett részt harmadik Károly magyar király pragmatika szankció néven elhíresült rendeletének kidolgozásában és annak elfogadtatásában, valamint a törököktől visszavett területek közigazgatásának megszervezését bonyolította le. Elrendelte az egyházi és a magánlevéltárak egybegyűjtését, vagyis mondhatjuk úgy is, hogy a mai magyar országos levéltár gyűjteményének alapjait ő fektette le. Az általa létrehozott központosított országos levéltár székhelye Pozsony lett. Támogatta és segítette a korszak jeles tudósait, köztük Bél Mátyást, akinek munkáit több ízben is segített kiadni. Élete vége felé közvény gyötörte, 1732-ben bekövetkezett halálával ért véget áldozatos munkája. Lotaringiai Ferenc István. Pálffy Miklós halálával harmadik Károly magyar király 1732-ben kinevezte királyi helytartónak a későbbi vejét, Lotaringiai Ferenc Istvánt, Mária Terézia férjét a nádor választó országgyűlés lebonyolítása nélkül. Kinevezése csupán jelképes volt, harmadik Károly döntéseit közvetítette és csupán személyével erősítette annak végrehajtását a Magyar Királyságban. A helytartó tanács üléseit a pozsonyi várba helyeztette át. 1741-ben ért véget helytartói tevékenysége, miután Mária Terézia hatalomra kerülésével a királynő férjeként társuralkodói rangra emelkedhetett. Pálffy János. A korábbi Pálffy Miklós nádor öccse, Erdődy gróf Pálffy János Bernard István magyar császári tábornagyként, a pozsonyi vár örökös kapitányaként írta be magát a család legendáriumába. Katonaként részt vett Bécs és Buda visszafoglalásában, a spanyol örökösödési háborúban, valamint a Rákóczi szabadságharc leverésében is. Nevéhez köthető a szatmári béke megvalósítása, valamint személyével ő is hozzájárult a pragmatika szankció elfogadtatásához. A Magyar Királyság országbírája volt 10 évig, 1741-től Mária Terézia felkérésére a királyság nádora, és egyben a helytartó tanács elnöke lett úgy, hogy az országgyűlésen a rendek is az ő személye mellett tették le a voksukat 4 jelölt közül. Személyesen Eszterházy Imre prímással közösen helyezte Mária Terézia fejére a magyar koronát, majd megszervezte a Magyar Királyság védelmét a poroszokkal szemben. A nádor 80 éves elmúlt rég erre az időre, és ragaszkodott ahhoz, hogy a poroszok elleni hadjáratban személyesen is részt vegyen. A második hadjárat után megkötött Aacheni békét követően hunyt el 1751-ben, 87 évesen. Batthyány Lajos. Németújvári gróf Batthyány Lajos Ernő,
a batthyáni Stratmann családból származott, főpohárnok mester, valamint kancellár volt, 1751-től pedig Mária Terézia uralkodása alatt a Magyar Királyság nádora, és egyben a helytartó tanács elnöke, mint az utolsó magyar származású nádor. Az országos levéltár szervezésében vállalt kulcsfontosságú szerepet, mégpedig erdélyi iratok begyűjtésével. Az adóemelések és a jobbágyok helyzetének kérdésében szembe került Mária Terézia magyar királynővel, ugyanis hosszú ideig nem történt érdemi intézkedés a terhek mérséklésében, vagy azok egységesítésében. Batthyány 1765-ben hunyt el. Érdemi vitájának köszönhető, hogy az uralkodónő 1767-ben kiadja úrbéri rendeletét. Albert Kázmér szász-tesseni herceg. A Wittenházból származó Albert Kázmér szász-tesseni és lengyel királyi herceg Mária Terézia megbízásából lett a Magyar Királyság osztrák helytartója 1765-től. 1766-ban vette feleségül Mária Terézia kedvenc lányát, Mária Krisztina főhercegnőt, akinek a kedvéért a helytartó központját, a pozsonyi várat a főhercegnő ízlése és kedve szerint rendezte be. Nyaranta a Moson vármegyei Féltoronyi kastélyában töltötte az idejét kedvesével, valamint nevéhez köthető a Magyaróvári Egyetem megalapítása. 1780-ban Mária Terézia halála után II. József magyar király kinevezte őt osztrák-német Alföld főkormányzójává, így a Magyar Királyságban töltött évei véget értek. Brüsszelbe költözött. Niczky Kristóf. Niczky gróf Niczky Kristóf a Szent István-rend lovagjaként, tárnokmesterként, országbíróként, királyi személynökként már komoly karriert futott be a királyi udvarban. 1783-ban nevezte ki II. József a Magyar Királyság helytartójának, valamint tárnokmesternek, miután II. József 3 évig közvetlenül maga intézte az ügyeket. Magyar származása miatt a nemesség mélységesen elítélte őt, amiért a király felvilágosult abszolutista, józsefinista politikájának feltétlen kiszolgálója volt. Alakját főleg magyar gúnyversek örökítették meg. Magyarország első emléktábláját róla állították fel Kőszegen 1780-ban. Ezzel így nem csak hazánk első emléktábláját avatták fel, de ez egy olyan tábla is volt egyben, amikor is a tábla tárgyát képező személy élt, amikor felavatták. 1787-ben hunyt el. Zichy Károly. Zichy és vázsonykői gróf Zichy Károly József Franz Xaver Kazimír Johann nagybirtokos nemes, császári és királyi kamarás volt, Békés vármegye főispánja, tárnokmester, valamint az udvari kamara elnöke lett. 1787-től, más források szerint 1788-tól országbíró, valamint a helytartó tanács elnökeként dolgozott egészen 1790-ig. Sándor Lipót főherceg. Habsburg-lotaringiai Sándor Lipót főherceg II. Lipót magyar király megbízásából lett a Magyar Királyság nádora és a helytartó tanács elnöke 1790-től, mint osztrák főherceg, magyar és cseh királyi herceg, valamint Toszkána hercege. Az alig 22 éves nádor feladata volt, hogy a Martinovics Ignác nevével fémjelzett magyar jakobinus összeesküvést felszámolja, és a magyar főméltóságok jelentős részét lecserélte az udvarból. Reformellenes császárhű arisztokratákkal vetette körbe magát innentől, a félelemből fakadó rendőri szigort a nádortól átvette első Ferenc osztrák császár és magyar király is, és kiterjesztette az újonnan megalakult osztrák császárság egészére. 1795-ben alig 2 hónappal az összeesküvők kivégzése után Sándor Lipót főherceg, a Magyar Királyság nádora tűzi játékot készített elő a Luxemburgi kastélyában a császárné fogadására, azonban az előkészítéskor robbanás történt, amiben a nádor súlyos égési sérüléseket szerezve életét vesztette. József főherceg. Habsburg-lotaringiai József Antal János Baptiszt osztrák főherceg, első Ferenc osztrák császár és magyar király öccseként kapta feladatul, hogy a Magyar Királyság nádora legyen 1795-től. Megszervezte Pest gazdasági és kulturális központtá alakítását.
Különösen az 1830-as években vett részt tevékenyen a város fejlesztésében. Pest-Buda klasszicista épületeinek, építményeinek megvalósítása, a Nemzeti Múzeum, a Német Színház, a Gellért-hegyi Csillagvizsgáló, a Ludovika Akadémia, vasútvonalak építése, az új pesti és lipótvárosi negyed és a műszaki felsőoktatás fejlesztése. Komoly adományokkal segítette az Országos Széchenyi Könyvtár, a Magyar Tudományos Akadémia létrejöttét. Nagyon jó kapcsolatot ápolva a magyarokkal, ő vette rá Első Ferencet, hogy 13 év kihagyás után hívja össze az első reformországgyűlést. Kieszközölte a magyar jakobinusok, köztük a nyelvújító Kazinczy Ferenc kegyelmét, és voltaképp neki köszönhető, hogy 1840-ben Kossuth Lajos, Wesselényi Miklós és Lovasi László szabadulhattak a börtönből. Érdemben hozzátett ahhoz, hogy megakadályozza a védegylet feloszlatását, az 1838-as pesti árvízmentési munkálatait irányította, onnantól pedig az árvízkárok rendezését kiemelt fontosságú feladatnak tartotta. Lelkes támogatója volt az oktatásnak és a művészeteknek, Alcsút dobozon saját kastélyt építtetett magának, és az alcsúti uradalomban egy mintagazdaságot rendezett be, a 60 pusztai majorságot. Életében elért érdemei, tettei után őt nevezték a legmagyarabb Habsburgnak. 1847-ben hunyt el Budán, 71 évesen. István főherceg. Habsburg-lotaringiai István Ferenc Viktor, osztrák főherceg, magyar királyi herceg 1847-ben az elhunyt édesapja, József főherceg után vette át a nádori tisztséget. Rövid pályafutása alatt ő volt az, aki 1848. március 15-én királyi helytartóként átadta 5. Ferdinánd magyar királynak a Magyar Országgyűlés által küldött feliratot, március 17-én István nádor bízta meg gróf Batthyány Lajost, hogy alakítsa meg az első felelős magyar kormányt. Szeptember 15-én Batthyány javaslatára István nádor lett a Magyar Honvédsereg főparancsnoka, ezzel igyekezték a Habsburg dinasztiához hű magyarokat is a forradalom ügye mellé állítani. A bécsi udvar eközben dolgozott a magyar politika másik oldalán rekedt rokont kimenekíteni egy csellel. Kiharcolták, hogy Jelasics Horváth bánnal egy békítő tárgyalás során találkozzon, mint a császári hadak vezetőjével. Szeptember 16-án keltezett levélben utasították István nádort Bécsből, hogy tegyen úgy, mintha sikertelen lenne a tárgyalás Jelasiccsal, térjen vissza Budára, majd onnan meneküljön el Bécsbe, miután nádori hivataláról lemondott. A találkozót a mai Balaton-Szemesi kikötőnél ejtették volna meg. István nádor a kisfaludi gőzössel utazott oda szeptember 21-én, azonban a tó olyan sekély volt, hogy nem tudott kikötni vele, Jelasics pedig nem tudott tárgyalni a nádorral. István főherceg másnap tért vissza Budára, majd a nádori hivatalról lemondva Bécsbe távozott, ahol felelősségre vonták a magyar forradalom és a szabadságharc kitöréséért. Szeptember 25-én a nádori tisztségtől hivatalosan is megfosztották. A korabeli magyar politika úgy vélte, hogy diplomáciai taktika lehetett mindez, hogy István nádor továbbra is jó színben legyen feltüntetve a magyarok előtt, mint az egyetlen magyarok által kedvelt Habsburg, azonban a felelősségre vonás nagyon is valódi volt. Száműzték feleségével együtt a császári udvarból, és élete végéig nem térhetett vissza szülőhazájába, Magyarországra. 1867-ben hunyt el, tisztázatlan körülmények között, feltételezhetően tüdőbetegségben. Exhumálási jegyzőkönyve alapján az utolsó nádor öngyilkossága, de még a meggyilkolása sem kizárható, mivel mellkasi lövés nyomait fedezték fel földi maradványain, ami az 1977-ben végzett szakértői feltárás szerint 100-120 cm-es távolságból történhetett. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövess minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági feladatain keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!